2011-2012-ben azért üvöltök így, mert a Hungária körúton vagyunk, a Magyaródi út sarkán. Tehát ez az, összesen azt jelenti, hogy ilyen 3-4 évvel ezelőtti telepítésről beszélünk, ez egy Celtis Occident, ez a nyugati ostorfa. Hát ezek körülbelül ilyen vékony kis fácskák voltak, ilyen csemeték. És a nézték meg, gyakorlatilag 3-4 év gondozás után egy ilyen hihetetlen mostoha körülmények között, mint itt a Hungária körút is, megnőtt gyakorlatilag ekkorára. Ha átnézzek a túloldalra, akkor ott lehet látni ugye már körülbelül ilyen 15 éves, nagyon szép 3 darab példányt, és hát ugye a Stefánia út az végig ezzel van tele. Tehát tulajdonképpen az, aki a Virágzó Zugló programban részt vesz, és mondjuk kis fácskát ültet akár ennyire nagyon sanyarú körülmények közé is, és gondozza, azt kérem szépen, ilyen nagyon szép eredménnyel jár ez a munka. Úgyhogy a Hungária körúti lakóknak nagyon szépen köszönöm, hogy gondozták ezt a fát, mert bizony nem mindegy, hogy egy Hungária körút az csupasz, vagy pedig ilyen nagyon jó eredménnyel tudunk fákat nevelni, és persze az kell, hogy jól tudjuk kiválasztani a fajt. Ez a Celtis Occidentalis, ez a nyugati ostorfa az egyik leginkább várostűrő, smogtűrő fánk. Úgyhogy kérem szépen, itt lehet látni az éges bizonyítékát, hogy bizonyított. Ehhez a Virágzó Zugló programon kívül természetesen az itt lakóknak, akik itt laknak a Hungária körút 37, illetve környékén, volt szükség az áldozatos munkájára. Úgyhogy mindenkit arra tudok biztatni, hogy érdemes fákat ültetni.